hogy nálad legyen, ha bajban, tudod, hogy bajod a rendőr. Ez elég hülye ahhoz, hogy eltegyek. Gyorsan bementek, így jöhet a szallék kitalapását. Adjam a lehetséget! Megválasztottam magamnak kinyitokat. Siess már anyámé, hozzad már! Szépen, jó lesz rosszálító, hogy szívnek valóban! Elláttad ezt, hogy nem hagyod ott neki te! Hát te tudod, mi mindent lehet ezzel csinálni! Megszáradni anyám! A bal szélső játszottam jobb oldalon, ez volt a tűnök az egész. Mindenki azt hitte, hogy jobb lábon van, pedig két bal lábon volt. Ez volt a vicc, mindig a jobb oldalra várták a labdát, és mindig bal oldalra focizni. Igen, érettségi. Vagy esti tantárnak vették ezt? Nem, még volt egy másik iskolám, ugyanis tehát volt olyan rendes iskolám, ahova nem jártam. Volt egy ilyen magániskola. Például külön tánckurzust jártam, aztán külön zene. Látszik is a külön zeneiskolán végeztem. Nagyszerű füleim azt mondták az orvosok, szabályosak, normálisak, igen, és külön megemlítették, hogy szimmetrikusak. És igen. És egy másik, amit külön mondtak, hogy abszolút külön. Nem, abszolút. És van abszolút hallásuk, bár nem zenei, de... És azt hallottam, hogy építkezik egy Szent Család templomot. Egyesek híresztelték, hogy nyugati stílusban, ezért járkál olyan sokat Németországban. Igen, vagy... tökéletesen igaz. Egy olyan új stílusú templomot építünk, ugyanis, ahol most jelenleg nagyobb se jövedelem nincs, se nyugalmam nincs. Aztán állandóan idegesítenek. Például idegesítenek egyesek, mondjuk nem mondjam, hogy az öregek idegesítenek, hogy a gyerekekkel foglalkozom. A gyerekek idegesítenek, hogy miért nincs csokoládé, nincs. Aztán idegesít a kántornő is. Önnek elárulom, remélem nincsenek itten nagyon sokan, önnek elárulom, miért építem azt a templomot. Megvegyem. Túl nagy. Nem, egy nagyszerű templom lesz az, és észrevette, hogy bizonyos drótok már el vannak helyezve. Kábel TV. Képzelj el, milyen nagyszerű lesz, szerződés kötök mondjuk a pápával, szerződés kötök a püspökkel. Igen, és a pápa önelköttel. Nem is Na, és akkor milyen nagyszerű lesz, hogy én csak otthon a szobában irányítom, és a hívek kábeltérén keresztül nézik a misét. Csak még egy gondom van, hogy a felsejezés hogy lenne. Kellemetlen lenne a kábeltévén keresztül. Igen. Na, aztán az úgy plebánia úgy van már építve, hogy ha akarom, majdnem hasonlít a kacsalából fordul. Ha akarom, Szamos felé néz, ha akarom, kilép meg is aztán ha akarom, még a templom felé is nézhet. Ilyen belülről néz. Igen, belülről nézhet, kívül, tehát fantasztikus lesz. Hát alig, hogy elkészült a templom, már utána törhettem a fejemet, hogy itt befolyik, ott kifolyik, itt csorog, ott csepeg, itt izzad, ott izzad. Na de szerencsére, hogy a Bose cégnek vannak ilyen jó mellékmunkásai. És beszéltem Istvánnal, és mondta, hogy ketten baráti alapon megoldtuk, úgyhogy hát itt van az a szerencsétlen ablak. Ha bezárom, ha kinyitom. Mindig bejön rajta. Galamb, szél, minden. Úgyhogy már szóltam is neki, hogy kéne valaki, aki megjavítsa. Szerencsére azt mondta, hogy fog küldeni egy igazi szakit. És már reggel 8 óra óta itt várom a szakit, hogy jön, és ha valamit csinál. Már egy liter pálinkát is feldobtam, bedobtam, kidobtam, szóval már mindent csináltam vele, csak jöjjön az az ember, már megígértem, hogy fizetek is neki, csak jöjjön. Na, és itt vagyok már mind. Na, végre! Én vagyok Baszlatya bácsi, a
Ez az, csak csinál ember, nézem már, mindenki csinál. Nem zártuk az ablakot? Hát négy, valószínű, hogy nem zárjuk. Hát én csináltam meg a múlt héten. Ez? Normálban. Na, tetszik látni. És én már közelebb nézem, hogy már az ablakot. De az orvos elmegy, de én magának nem írhatok fel semmit. Hát kezdjen már hozzá, hát nézd. De hozom a szerszámot. Én nem bánom, csak csináljon már valamit az Istenre kérem, mert már a végén nem csak a szél jön be, hanem még más. Fizettek, uram, fizettek, mert hát ez Krisztus kapos saját csinálították. Így van, fizettek, csinálja már. Én a munkadíjért el sem jövök, és így fogja megütni a legolcsóbb. Na, csináljon valamit. Csak kezdjen már hozzá. Ilyen, így még engem nem ráztak át, pedig már voltam átrázva. Értsenek, tanulja meg mindenki, felállítottuk a szeretet fáját, ahonnan mindenki vehet, ahol mindenki tehet, a szeretet fáját, mert karácsony éjszakáján, amikor a legsötétebb az éjszaka, akkor megszületett a szeretet. És ezt is elmondom. Ma el fog indulni két fiú perserezni, és legyen az a persely, a szeretet persely. A Szentlélek templomát föl fogjuk építeni, és azt a templomot csak egy valami tudja fölépíteni, a szeretet. Az önként vállalt szeretetből van áldozat. Úgy tedd bele ajándékodat abba a persejbe, hogy tudd meg az Istennek istálló helyet új templomot építünk. Úgy tedd bele, hogy a szeretet Istene százszoros. Ennek a templomnak a születéséhez, létrejöttéhez sok olyan esemény kapcsolódik, amelyet valójában a most történő kárpátaljai, magyarországi vagy máramarosi események egy picit érthetőbbé, világosabbá teszik. 1970-ben Szatmáron is egy hatalmas árvíz pusztított, falvakat, házakat tett tönkre. Talán sokan megdöbbenve kérdezték, miért, mi értelme van ennek, miért engedi az Isten. Senki nem gondolt talán akkor arra, hogy ennek az árvíznek egyik eredménye lesz, hogy Szatmár túlsó oldalán, a Szamos túlsó partján fölépül egy templom, Püspök atya, kedves paptestvérek, tisztelt vendégek, kedves hívek! A nagy költőnknek, Vörös Martinak szavai tolulnak ajkamra ezekben az ünnepi pillanatokban. Annyi balszerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzet e hazán. Annyi gond, kudarc, sikertelenség után, tudatosan szított gyűlölet, rossz akarat ellenére, annyi csüggedés, reménytelenség, kishitűség között mégis házat, otthont építhetünk ezen a helyen. Letesszük az első követ a holnap után és a jövő számára. Otthont építünk gyermekeinknek, fiataljainknak, öregjeinknek, otthont építünk minden testvérünknek,
aki otthonra szorul, és akinek az otthon melegére szüksége van. Megint csak a költőt idézem, mert az átok súlya nem nyomhat le, a templom, az otthon épülni kezd. Isten ajándéka a mai nap az otthon melegének születése, a haza érzésének újraragyogása, és a remény hajnalcsillagának felébredése. Mert ez az ünnep azt jelenti, otthonunk lesz. Ha tegnap a gyermekek már úgy szedték össze e területen szétszórt szemetet, mint az otthonunk szépségének első lépését. Férfiak kaszával, kapával kezükben úgy egyengették ezt a területet, mint a mi házunk, a mi otthonunk küszöbét. Otthonunk lesz, hazánk lesz, mert a költő is így mondja a csodálatos versében, még jönni kell, még jönni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez sok ezrek ajakán. Mert az nem lehet, hogy ész erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átok súly alatt. Mert jönni fog, mert jönni kell, és fölragyogott ennek a jönni fognak és jönni kellnek az első csillaga. Letesszük az első követ, mert imánk, reményünk meghallgatást talál. Gyermekek vissza. Ezt csinálni. Legelső sorban Attilát köszönjük, akinek az Úr megadja azt a nagy kegyelmet, hogy sok küzdelem, harc, ha a Szentlélek némánnál vannak, akkor így mondanám, sok csak azért, akkor is. Után megadta, hogy ma itt állhat, szolgál előtt, és abban a közösségben, amely mindig hitt benne, amely mindig bízott benne, abban a közösségben bemutatja először a szentmisét. Ez nekünk több, mint öröm. Egy kis büszkeség, egy kis csak azért is megmutattuk, egy picit mi is besegítettünk, úgyhogy a te örömöd és a te boldogságod egy picit a miénk is. Valahol úgy, mint az a gyermek, akinek az édesapja oldja meg a házi feladatot, mikor a tanítóném azt mondja, de apukát csinálta, és azt mondja, de én is segítettem neki, mutattam, hogy mit kell csinálni. A kis újságunk megjelent, most nem igen fogjuk tudni árulni, itt van, egész héten meg lehet venni. Ahogy a Szentlélek templomról, főleg a gyermekekről, fiatalokról, valaki gúnyosan megjegyezte, komolytalan társaság, mi ezt kitüntetésnek vettük, ilyen komolytalan ajándékokat fogunk Attilának adni. Szeretne valaki mondani egy köszöntőt az egyházközség nevében? Ki lesz az? Lépjen elő, szóltam neki, önként jön. Na.